Bialkó Mária vagyok, a Miskolci Egyházmegye közfeladatellátó intézményei fenntartója, igazgatója. Sok szeretettel köszöntök minden kedves jelenlévőt. Elsősorban köszöntöm főtisztelendő dr. Orosz Atanász megyés püspökatyát és főtisztelendő Pacsai János protopresbiter atyát, a Csereháti Esperesi kerület esperesét. Megkülönböztetett figyelemmel köszöntöm dr. Hörcsik Rihárd országgyűlési képviselő urat és Mikola Gergely urat, Encsváros polgármesterét, valamint Benecegrédi Natáliát, Vasodabolj-Zemplén megyei kormányhivatal Encsi járási hivatalának vezetőjét. Köszönjük szépen, hogy elfogadták meghívásunkat, és számos elfoglaltságok mellett megtisztelik rendezvényünket. A Miskolci Egyházmegye támogatásával a Miskolci Egyházmegye közfeladatellátó intézményei fenntartója 2022 évben sikeresen pályázott és nyert támogatást az RRF 1-2-21-2022 pályázati kiírás keretében új görögkatolikus bölcsöde építése Encs és Szerencs városokban címmel. Encsváros tekintetében a nemzeti nyílt közbeszerzési eljárás sikeres lefolytatását követően megkötésre került a vállalkozási szerződés a nyertes ajánlattevővel, a Favilla 2003 Kft.-vel. Sok szeretettel köszöntöm a Kft. Ügyvezetőjét, Bujnócki Mihály urat, és megjelent valamennyi munkatársát. A Lechner Nonprofit Kft. Alaptervei alapján Szuhai László főépítész úr készítette el a kiviteli terveket, mely alapján építi fel a Favilla 2003 Kft. Ez év végéig a mai kor technológiájának és elvárásainak megfelelő épületet. Ma ugyan még csak az egykori focipálya szép füves részét és egy-két előkészítő munkálatot látunk, de a gondviselés segítségével 2025 év elején már két csoportban összesen 25 bölcsödéskorú kisgyermeket tudunk fogadni, ahol a görögkatolikus keresztény értékrend mentén végezhetik leendő kollégáink a rend bízott kisgyermekek nevelését. A kisgyermek Isten ajándéka. Akik a gyermekeknek építenek, azok jövőt építenek. Bízom benne, hogy az édesanyák, a családok legalább olyan örömmel fogadják ezen intézmény építését, mint amilyen szeretettel és odafigyeléssel építjük ezt a bölcsödét a család legféltettebb kincsei a gyermekek számára. Elérkeztünk azon örömteli pillanathoz, hogy a mai napon sor kerülhet az ünnepélyes alapkőletételre. Én megkérném dr. Hörcsik Rihárd urat, a Borsodabolj-Zemplén vármegye 4-es számú választókerület országgyűlési képviselőjét, hogy ossza meg ünnepi gondolatait. Főtisztelendő püspök atya, Esperes úr, hivatalvezető asszony, igazgató asszony, polgármester úr, hölgyeim és uraim, kedves testvérek! Úgy hiszem, hogy mi mindnyájan, akik itt vagyunk, ismerjük a Szentírást, és jól ismerjük azokat a jeleneteket, amikor Jézus Krisztus az ő végtelen bölcsességével kinyilatkoztatta mindannyiunk számára, hogy a gyermekek által mennyi szép, mennyi jó nyilvánul meg az ember életében. Elég, ha csak a felsíró csecsemő hangjára gondolunk, de bármilyen megnyilatkozása legyen a gyermeknek, mindig benne rejlik az isteni szépség, aki megajándékozza a családokat, örömet szerez számunkra. Igen, az Úristen a gyermekek által csodát művel az életünkben. Hát már csak ezért is az egyházaknak különös figyelmet kell szentelnie a gyermekekre, indokolt, hogy jólétükért, intézményi ellátásukért biztosít számukra. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Minden alkalommal, amikor az egyház fizikai valóságában építkezik, talán sokszor megtévesztenek bennünket a külsőségek. Hiszen kívülről úgy látszik sokszor egy iskola, egy óvoda, egy szeretet otthon, vagy egy bármilyen intézményi célú épület, mint bármely más, a önkormányzat vagy az állam által épült épület. Pedig az egyház intézményeit építve is magasabb jót, a lelkek üdvét szolgálja, még ha a templomot, ahol a hívek közösségében imádkozhatnak, nyilvánvalóan más körülmények figyelembevételével tartja fent és létesíti.
Tudjuk azt is, hogy a templom szakrális hely, sajátos előírásoknak megfelelve kell tervezni, felépíteni, kivitelezni. A különböző intézmények létesítésekor is érvényesülnek a különböző szabályok, de valahogy ezek mind-mind arra vonatkozzanak, hogy azokat a követelményüket elégítsük ki, amelyek láthatóak, amely számos esetben kézzelfogható. Mindezzel szemben az egyház más szempontokra figyel. Megerősítendő kapcsolatát az Istennel a külsőségekben is jelképezni kívánja, hogy amit létrehoz, az mégis több a falakba épített köveknél, tetőgerendánál, minden pénzre váltható matériánál. Ez a szándék pedig olyan erős, hogy mindazok által, amit intézményi céllal felépít, ugyanúgy képessé tesz annak megértésére és megélésére, az Istennel való megközelítésre, mint amikor az egyik legfontosabb küldetését bevégezve biztosítja azt a helyet, ahol a közösség tagjai imádságban együtt lehetnek. Kedves barátaim, ma itt mindnyájan annak örülünk, hogy ismét csak gyarapodik a közösség az egyházi szolgálat bővítése által. Görögkatolikus bölcsőde jön létre, ahogy hallottuk, Szerencsen és Encsen is, mert jelen korunkban igazán fontos az ilyen intézményeken keresztül való jelenlét. Azon korosztályok szolgálatában, akik ezt igénylik és egyre inkább igénylik. Igen, úgy hiszem, hogy az egyházaknak kiemelt szerepe van abban, hogy a fiatalság felé forduljon, hogy a fiatalokkal foglalkozzon, ugyanúgy, ahogy az idősek segítésében is fontos feladat hárul. Nos, nem csak azért, mert ez valamilyen olyan érdekes emberi, humánus tett, ahogy szoktuk mondani sokan, de igen, mert az egyháznak küldetése van. Tegyetek tanítványommá minden népet, kereszteljétek meg őket az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Igen, nagy-nagy segítség ez, amikor az egyház a gyülekezetek életében, a családok életében is kiteljesíti ezt a szolgálatot. És ennek látható jele, amikor az egyház közössége bölcsödét, óvodát vagy éppen iskolát épít. Úgy hiszem, hogy az államnak kötelessége megadni minden támogatást akkor, amikor az ilyen feladatok elvállalását magára vállalja az egyház. Kedves barátaim! A görögkatolikus közösség soha nem az emberi szempontok szerinti cselekvés, hanem rendszerint azzal szemben. Éppen a legnehezebb körülmények közötti helytállás hagyományaihoz, hitéhez ragaszkodás útját választotta. Tudjuk az egyház történetből, hogy akkor is, amikor a papjai a hívekkel jóban és rosszban együtt voltak, semmilyen kiváltságot nem élveztek. A 21. században éppen ennek a kiállásnak, álhatatosságnak vagyunk tanúi, amely sokszor egészen váratlan sikerekkel jár, mondjuk, hogy jó gyümölcsöket terem. A magyarországi görög katolikusság még szinte, gondoljunk bele, hogy 2 évtizeddel ezelőtt még nem rendelkezett jelentősebb intézményhálózattal, iskolái, óvodái csak nagyobb településeken, megyeszékhelyeken, valamint Hajdúdorogon volt. Mára igenis elérkezett az a pillanat, amikor már kijelenthető, hogy az egyház jelenléte nem csak ilyen szűk körben tapasztalható, hanem egyre több helyen megerősödött, és ez igenis egyfelől nagy öröm számunkra, ugyanakkor hálát is kell adnunk. Az Úr nevét áldja a közösség, amikor püspök úr majd megszenteli ezt a követ, amely az új intézménynek az alapja lesz. Lehet ugyanis bármilyen erős az emberi törekvés. Az Isten kegyelme az, ami igazán segíti azokat a vállalkozásokat, amelybe gyarlóságunk ismeretében belefogunk. Legyen igazán egyértelmű mindenki számára, hogy az a ház, ami itt épül, nem az emberek akaratából, hanem végeredményben azért épül, hogy ezáltal is az ő dicsőségét hirdessük. És ahogy már messziről felismerjük a zempléni és az abaui hegyek között járva a tornyaikról,
az őseink által évszázadokon ezelőtt épített templomokat, hasonlóképpen lesz jel a világnak ez az épület is. Közvetíti majd mindenki számára azt az üzenetet, amelyet az egyház évezredek óta hirdet: gyertek, atyám áldottai, és bírjátok a kezdetektől nektek készített országok. Hát ez az egyház szolgálata az emberek között, és az intézményei által is. Hölgyeim és uraim, én kívánom azt, hogy kísérje áldás ezt az építkezést, és töltse be mi hamarabb a küldetését az új intézmény. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönöm szépen, képviselő úr, szép szavait, és megkérem Mikola Gergely urat, Encsváros polgármesterét, hogy ossza meg ünnepi gondolatait. Tisztelt püspök úr, tisztelt esperes úr, tisztelt képviselő úr, tisztelt igazgatóasszony! Encsváros önkormányzata nevében sok szeretettel köszöntöm Önöket a görögkatolikus bölcsöde alapkőletételén. Nagyon régóta mondogatom, hogy a polgári rét egyik velejárója a választási lehetőség. Szerintem fontos az, hogy tudjunk választani a fodrászatban, tudjunk választani egy konditeremben, tudjunk választani egy üzletben, de annál is fontosabb a polgári létben, hogy tudjunk választani a gyermekeink életében. Encs ott tart jelen pillanatban, hogy bölcsödétől az általános iskola végéig alternatívát tud nyújtani egyházi és állami feladatellátás között. Ennek az első jele, de nem utolsó, ez az alapkő, amit a mai napon elhelyezünk. Nagyon fontos a mai nap, de még fontosabb az elmúlt két év, mert nem volt egyszerű ideig eljutni. Amikor két évvel ezelőtt megkeresett minket püspök úr és esperes úr jelzésére, elkezdtünk területet keresni a városban, hogy hol tudunk egyáltalán bölcsödőt építeni, nem volt egyszerű helyzetünk. Olyan alternatívákat tudtunk nyújtani, ami a rosszabbnál is rosszabb volt, mert annyira nem volt területe az önkormányzatnak. Ma már más a helyzet, de úgy gondolom, hogy az uszoda megépítésével, a lakóvezet közelségével az egyik legjobb helyet tudtuk választani mégiscsak. Ez a helyet, vagy ezt a helyet, amit választottunk, nagyon szívesen és egyhangúan adta oda a képviselőtestület, és a városba járva sem láttuk ellenzését annak, hogy görögkatolikus bölcsöde épüljön Encsen. Nem nagy mértékben járultunk hozzá a pályázat megvalósításához, hiszen egy 10 millió forintos támogatásról van szó, amit az egyháznak felajánlottunk, de annál fontosabb az az érték, amit képviselni fognak, és képviselnek már a jelenben is. Én bízom abban, hogy ez a kétcsoportos görögkatolikus bölcsöde megfelelő helyszín lesz arra, hogy a gyermeknevelésben először bekerülő gyermekek a legjobb nevelést kapják majd meg. Nem lesz egyszerű az építkezés sem, mert így is elhúzódott 7 hónapja a közbeszerzés, szerintem ez sem titok, ezt is el lehet mondani, különböző okok miatt, de nagyon hálásak vagyunk azoknak az encsi vállalkozóknak, akik pályáztak, és nagyon nagy öröm számunkra, hogy encsi vállalkozó fogja megépíteni ezt a bölcsödét. És biztatok minden encsi vállalkozót, hogy jelentkezzen közbeszerzésekre, hiszen mindenkinek szabad közbeszerzésekre jelentkeznie. És nagyon köszönöm a tervezőirodának, illetve igazgatóasszonynak, hogy a kéréseinket meghallgatva a Lechner Tudásközpont által megadott mintaterveket sikerült módosítani. A mai napon is tapasztaljuk, hogy a szélirányban igazunk volt, mégiscsak jó lesz a déli oldalon a gyerekeknek a pihenő, a játszóudvar, és nagyon hálás vagyok, hogy ebben mind hallgattak ránk, és sikerül lesz majd megvalósítani fizikailag is. Jó egészséget kívánok minden résztvevőnek, aki ebben a projektben részt fog venni, vagy részt vett már. Köszönöm szépen a görögkatolikus egyháznak, hogy újabb szerepvállalásával erősíti az önkormányzat, az itt lakók és az egyház kapcsolatát. Nagyon hálás vagyok még egyszer a vállalkozónak, aki vette a bátorságot, jelentkezett a közbeszerzésen. 7 hónap elteltével továbbra is úgy gondolja, hogy meg tudja építeni ezt a beruházást. Sok sikert kívánok hozzá, mindenkinek jó erőt és egészséget. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönöm, polgármester úr, köszöntő szavait. És fogadják sok szeretettel a Szent Miklós Görögkatolikus Általános Iskola Avada és Alapfokú Művészeti Iskola diákjainak műsorát. Csete Blanka és Vasmán Emma 4. osztályos tanulók egy-egy verset adnak elő, és Béres Julianna 8. osztályos tanuló népdalt énekel. Keszhelyi Mangó Gabriella, köszönöm. Mikor az ég csak szürkét játszott, te gyújtottál világot, és árnyaltál színeket az égre, nyitottál kaput a tisztességre. Megtöltötted szívvel a zsebem,
napokban innen költekezem, és a karcot ejt a szó, van rá ige, s tapaszként ragasztom a sebem szélére. Amit elém őszintén tudtál tenni, merni őszintének lenni, meglátni az értékeket, tartani a mértékeket, megragadni minden emberben az emberséget. Orgoványi Anikó, Dodó a bogára fotába. Dodó a kis bodabács, ősztől immár óvodás. Anyukája kíséri, bíztatgatja, dicséri. Ügyes vagy már, nagyfiú, félre sírás, félre bú. Az óvónéni vár már rád, s egy szép, színes, új világ. Sok-sok játék nézz oda, kis autó és trombita. Izgalmas az óvoda, sok kis bogár jár oda. A hétpettyes Katica, a hős cincér kisfia, a tücsök kislánya, a hegedű cincája. Az énekes kabóca skálázik hatóta, a színpompás tünüke, ő még kis ügyetlenke. Játszanak és zenélnek, kacagnak és mesélnek, nem sír már a kis Dodó, óvodásnak lenni jó. Boncidaim, menyecskék, ugrálnak, mint a kecskék, szeretőjük mindig más, az uruk csak ráadás. Áj, na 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 áj, na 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 na. Boncidai híd alatt, lányok sütik a halat, papírosba csavarják, a legénynek úgy adják. Áj, na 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 áj, na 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 na. Búza közé száll a dalus pacsírta, búza közé száll a dalus pacsírta. Hogyha magát már oda hogyha magát már oda fönt kísírta, én is szállnék, száll a lelkem zokogva, én is szállnék, száll a lelkem zokogva. Leszállani nem szállhatunk sehova. Leszállani nem szállhatunk sehova. Ást, Uram! Áldottam Istenünk öröktől fogva, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Dicsőség néked, Istenünk, dicsőség néked, mennyei király, vigasztaló igazságnak lelke, ki mindenütt jelen vagy és mindeneket betöltesz, minden jónak útfeje és az életnek megadója, jöjj el és lakozzál mi bennünk, és tisztíts meg minket minden szennytől, és üdvözítsd jóságos a mi lelkünket. Szent Isten, szent erős, szent halhatatlan, irgalmaz nekünk. Szent Isten, szent erős, szent halhatatlan, irgalmaz nekünk. Szent Isten, szent erős, szent halhatatlan, irgalmaz nekünk. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szent Léleknek, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Szent háromság, könyörülj rajtunk, Urunk, tisztíts meg bűneinktől. Uralkodó, bocsásd meg vétkezéseinket, szentekítsd és gyógyítsd meg betegségeinket a te nevedért. Uram, irgalmazz, Uram, irgalmazz, Uram, irgalmazz. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szent Léleknek, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved,
jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is, mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Uram, irgalmazz, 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 Uram, irgalmazz. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Gyertek, imádjuk a mi királyunkat és Istenünket, gyertek, imádjuk Krisztust, a mi királyunkat és Istenünket, gyertek, boruljunk le és imádjuk magát, Jézus Krisztus, a mi királyunkat, Urunkat és Istenünket. Ha az Úr nem építi a házat, hiába fáradoznak annak építői, ha az Úr nem őrzi a várost, hiába vír azt, aki őrzi azt, hiába keltek föl virradat előtt, csak keljetek föl, miután lepihentetek ti, akik a fájdalom kenyerét eszitek, míg ő álmot ad azoknak, akiket szeret, tíme az Úr örök része, a fiak az anya méh gyümölcsének jutalma, mint a nyilak a harcos kezében, olyanok az egykor megvetettek fiai, boldog az, kinek kívánsága betelik velük, nem éri szégyen őket, ha ellenségeikkel beszélnek a kapuknál, dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön öröki. Amen. Alleluja, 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 dicsőség néked, Isten! Alleluja, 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 dicsőség néked, Isten! Alleluja, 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 dicsőség néked, Isten! Békességben könyörögjünk az Úrhoz! Uram, irgalmazz! A mennyei békéért és lelkünk üdvösségéért könyörögjünk az Úrhoz! Uram, irgalmazz! Az egész világ békességéért, Isten szent egyházainak jólétéért, és mindnyájunk egyesítéséért könyörögjünk az Úrhoz! Uram, irgalmazz! Szentséges főpásztorunk Ferenc római pápánkért, Isten szerető Fülöp metropolitánkért és Atanász püspökünkért, a tisztes áldozó papságért, a Krisztus szerinti segédlő papságért, az egész egyházi rendért és a népért könyörögjünk az Úrhoz! Uram, irgalmazz! Országunk vezetőért és népünkért könyörögjünk az Úrhoz! Uram, irgalmazz! Ezen városért, minden városért, községért és vidékért és az azokban lakó hívekért könyörögjünk az Úrhoz! Uram, irgalmazz! A levegőnek kedvező mérsékletért, a föld terményeinek bőségért és békességes időkért könyörögjünk az Úrhoz! Uram, irgalmazz! A hajózókért, utazókért, betegekért, fáradozókért, foglyokért és ezek szabadulásáért könyörögjünk az Úrhoz! Uram, irgalmazz! Hogy az új bölcsőde helyen való építése áldásos legyen, könyörögjünk az Úrhoz! Uram, irgalmazz! Hogy az az igaz hit megingathatatlan kősziklájának alkalmasan felépüljön, könyörögjünk az Úrhoz! Uram, irgalmazz! Hogy ez istenes törekvésünk végrehajtásához a Szentlélek ereje, működése és malacja által bősegítségben részesüljünk, könyörögjünk az Úrhoz! Uram, irgalmazz! Hogy mentsen meg minket minden aggódásról, haragtól, veszélytől és szükségtől, könyörögjünk az Úrhoz! Uram, irgalmazz! Oltalmazz, ments meg, könyörülj és őrizd meg minket, Isten, a te kegyelmeddel! Uram, irgalmazz!
Legszentebb, legtisztább, legáldottabb dicső királynénkat, az Isten szülő és mindenkor szűz Máriát, minden szentekkel együtt említvén, önmagunkat, egymást és egész életünket Krisztus Istenünknek ajánljuk. Néked, Uram! Mert téged illet minden dicsőség, tisztelet és imádás, Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Könyörögjünk az Úrhoz, Uram, irgalmaz! Mindenható Isten, aki bölcsen megteremtetted az eget és szilárd alapra helyezted a földet, mindenség teremtője és alkotója, tekints szolgáidra, kik hatható segítségeddel erre az alapra bölcsődét szeretnének építeni. Állítsd azt erős sziklára, és vesd meg alapját evangéliumod isteni igéje szerint, hogy sem földrengés, sem zápor, sem a süvöltő szél ne ártson neki. Segíts meg kegyesen, hogy az építést sikeresen befejezzük, és óvd meg az itt dolgozókat, és az itt nevelkedő gyermekeket az ellenség minden cselvetésétől, mert tied az erő, az ország, a hatalom és a dicsőség, Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökkön örökké. Békesség mindnyájatoknak, és a te lelkednek, fejeteket hajtsátok meg az Úrnak, néked, Uram. Áld meg, Uram, ez alapkövet, és add, hogy szent nevednek segítségül hívása mellett, mindnyájan, kik e bölcsőde építéséhez tiszta lelkiismerettel segítséget nyújtanak, testi egészséget és lelki üdvösséget nyerjenek, a mi Urunk Jézus Krisztus által, kit illet minden dicsőség, tisztelet és imádás, az Atyával és Szentlélekkel együtt, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Könyörögjünk az Úrhoz. Jézus Krisztus hitében tesszük le az első követ ezen alapzatba, az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek nevében, amen. Öregbedjék itt az igaz hit, az isteni félelem és a testvéri szeretet, és legyen ez a bölcsőde felépítve a mi Urunk Jézus Krisztus, a kezdet nélküli Atya s a legszentebb lélek az élő és uralkodó Isten nevében, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Megáldatik és megszenteltetik ez az alapkő az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek. Amen. Igen, tisztelt vendégek, mondhatnám így is, kedves testvéreim, hiszen csupa jó szándékú testvérrel találkozunk itt ezen a helyen, a mai napon. A szertartás protokolljában az szerepel, hogy itt következik a szentbeszéd, tehát a szentbeszédet már képviselő úrtól mindannyian meghallottuk. Én mindössze azt az igét szeretném most hangsúlyozni, amelyet az alapkőre elhelyezünk, és amely most nem kampány, propaganda szöveg, hanem evangéliumi meghívás. Engedjétek hozzám a kisgyermekeket. Igen. Jézus Krisztus mondása kinyilatkoztatott üzenet. És amikor az itt felépítendő bölcsődéhez tereljük a figyelmet, amikor ide hívjuk a szülőket és gyermekeket, akkor isteni parancsnak engedelmeskedünk. A házépítés az mindig az alappal kezdődik. Az egyház építése is mindig a kisgyermekkorral kezdődik.
És furcsa módon görögkatolikus egyházunk ebben a témában újra meg újra előveszi ezt az evangéliumi mondatot, engedjétek a kisgyermekeket hozzám jönni. Az elmúlt években egy ősi szokást fölelevenítve egyre többször kiegészítettük a beavató szentségeket a már hagyományosan mindenki számára megadott keresztség és bérmálás szentségét az úrvacsorának, a Szent Eukarisztiának a vételével picikorban is. Mert úgy tudjuk, és az előző századokból úgy örököltük, hogy akit Isten megszentel, azt zsenge kisded korában is a legnagyobb ajándékkal, a Szent Eukarisztiával is meg akar ajándékozni. Így tekintünk a kisdedekre, a kicsinyekre, akiknek gondozása szívügyünk, és akikért ez a bölcsőde itt Encsen épül. Ezen a helyen szeretném megköszönni polgármester úrnak azt a gondoskodó szeretetét, amely az elmúlt 2 év során lehetővé tette nem csak az alkudozást, hanem a jó megoldásnak a kialakítását. Köszönjük Encs városának a fölajánlását, az ajándékát, és mindazon jó szándékú jelenlévő testvéreimnek a biztató jelenlétét és biztató gondolatait, amelyek lehetővé teszik, hogy itt most valami nagy dolog kezdődjön. Igen, szeretnénk, hogyha új évre, a jövő év elejére állna a bölcsőde épülete, és hogyha a következő nevelési évben majd a gyermekeket is tudnánk idehívni, az Úr igéje szerint engedjétek hozzám jönni a kisgyermekeket. Így ezzel az igével teljesítem be azt az alapkő megáldást, amelyet most majd a következő percekben fogunk folytatni. Könyörülj rajtunk, Isten, a te nagy irgalmasságod szerint, kérünk téged, hallgass meg minket, és könyörülj! Uram, irgalmaz! Uram, irgalmaz! Uram, irgalmaz! Könyörögjünk még az Isten dicsőségére épülő, ezen bölcsőde Istenfélő alapítói, építői és jótevőiért, munkájuk áldásos sikeréért, egészségükért, üdvösségükért és bűneik bocsánatáért, mondjuk mindnyájan, hallgass meg minket és könyörülj! Uram, irgalmaz! Uram, irgalmaz! Uram, irgalmaz! Könyörögjünk még, hogy állítassék e szent munkához őrangyal, ki a minden bal eseménytől, a látható és láthatatlan ellenségek ármánykodásaitól mentse és óvja meg, és a munkásokat erősítse. Mondjuk mindnyájan, Uram, hallgass meg minket, és könyörülj! Uram, irgalmaz! Uram, irgalmaz! Uram, irgalmaz! Hallgass meg minket, Isten, mi üdvözítünk a földkerekség összes határain és a messze tengeren levőknek reménysége, és te, irgalmas Urunk, légy irgalmas hozzánk, bűnösökhöz, és könyörülj rajtunk, mert kegyelmes és emberszerető Isten vagy, és téged dicsőítünk, Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor, és örökkön örökké. Amen. Dicsőség néked, Krisztus Istenünk, a mi reménységünk, dicsőség néked. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, adj áldást, Uram! Krisztus igaz Istenünk, az ő legtisztább anyjának, a tisztes és dicső próféta előírnök és keresztelő Jánosnak, a szent dicső és mindenek fölött dicséretes apostoloknak, Szent Elizeus prófétának,
akinek emlékét ma tiszteljük, és minden szentjeinek esedezése által könyörüljön rajtunk, és üdvözítsen minket, mint jóságos és ember szerető. Amen. Szent atyáink imái által, Úr Jézus Krisztus Istenünk, könyörülj rajtunk. Amen. Köszönöm szépen Püspök atyának szentelést és felemelő gondolatait, és felkérem dr. Orosz Atanász Püspök atyát, Pacsai János protopresbiter atyát, dr. Hörcsik Rihárd képviselő urat, Mikola Gergely polgármester urat az időkapszula elhelyezésére.